amikor az ember Isten jelenlétében van, és megtapasztalja az Isten közelségét, akkor ott a bűnös ember összetörik. Ez a valódi bűnbánat. Jézus azt mondja, hogy aki megfürdött, annak csak a lábát kell megmosni, mert az lett boros. Neked hol nem tiszta? Hol piszkos? A szíved melyik sarka? Mi, akik döntöttünk Jézus Krisztus mellett, és elfogadtuk a kegyelmet, az ige szerint az 1 Korintus 3:9-ben az van írva, hogy mi Isten munkatársai vagyunk. Nekünk keresztényeknek nagyon-nagyon fontos, hogy legyenek erős kapcsolataink keresztényekkel. Tudjunk egymásért imádkozni, tudjuk egymást bátorítani, és tudjuk elmondani, hogy ki is volt írva ide, hogy nem vagy egyedül. Lehet ez a mai este is egy figyelmeztetés arra, hogy figyelj, mész egy határ felé, ébredj már föl, kezdj el gondolkozni. Kezd fölmérni a helyedet, és kezd fölmérni a helyzetedet. Figyelmeztet az Úr, küld embereket,